Köszönöm szépen, üdvözlöm a hallgatóságot. Ugye én itt most a testmozgás és a rák kapcsolatáról szeretnék beszélni, több fronton is, a megelőzés, a kezelés és a rehabilitáció szempontjából. És hát úgy érzem, hogy elhangzott, hogy én sugárfizikus vagyok, tehát nincs orvosi végzettségem, és mégis milyen jogom merek beszélni erről, úgyhogy egy kicsit a sporthoz való kapcsolatomról szeretnék csak néhány gondolatot megosztani. Én óvodás korom óta úszom, talán 18 éves korom óta futok, 19 éves korom óta triatlonozok, amit csak a 3 gyermekemnek a születése szakított meg, de az annyira, hogy én az első gyerek megszülése után nagy örömünkre élve, de deréktől lefelé lebénulva keveredtem ki. Tehát így a rehabilitációban is szereztem némi személyes tapasztalatot, és azóta nem triatlonokon ritkábban indulok, ha igen, akkor csak hosszabb távokon, mert nagyon-nagyon rászoktam az ultrafutásra, azon belül is a terepultrára, tehát engem igazából 50 km fölötti távokon lehet főleg megtalálni, és én már átlendültem így a szenvedélybeteg kategóriába a sportba, mert ha évente nincs meg legalább 2 vagy 300 fölötti ultra, akkor egyszerűen nem érzem jól magam a bőrömben, tehát néha már egyszerűen elvonási tüneteim vannak, hogyha nem mozoghatok. És ezt a mozgást én nagyon súlyos fertőzésként tovább is adom, mert a munkahelyemen már nagyjából 10 éve szervezem az Oncoteam nevű futócsapatot, amiben egyébként viszonylag kevés ultrás van. Van benne nagyon sok olyan, aki fogyni szeretne, van olyan, aki most kezdi. Volt egy kolléganő, aki kemoterápiák között jött velünk futni, tehát elég széles a spektrum, és hát vagyunk páran itt a bal felső képen egy kedves fejnyaksebész kolléganő, aki most épp a párom volt, én általában párosban szoktam futni, de idén például 40 kollégát futtattam csak az Ultra Balatonon, és most sikerült ennek egy részét októberbe terepre is kicsalni. És hát akkor térjünk át erre az Oncoteamnek az egyéb feladataira is, már pedig arra, hogy mi közünk van a mozgáshoz, mint daganatos betegségeket kezelő szakembereknek. Ugye ez valószínűleg nem újdonság, hogy a daganatos betegségek a világ vezető halálokai között vannak. Átlagosan világszerte 10 millió új daganatot diagnosztizálnak évente, és a WHO adatai szerint a rákos esetek körülbelül 30-40%-a megelőzhető lenne egészséges életmóddal, aminek az egyik alappillére a rendszeres testmozgás. Egyébként a többi alappillér a legfontosabbak, ugye a dohányzás, alkohol és az egészségtelen táplálkozás, és ha belegondolunk, mindegyiknek van kapcsolata a testmozgással, hát az egészséges táplálkozás nem nagyon kell ecsetelni, de ugye aki rendesen mozogni szeretne, az nem bír dohányozni, vagy nem bír mozogni, tehát megfulladt tőle, és hát alkohollal a szervezetükben se nagyon vagyunk rá képesek, tehát ezek mind összefüggenek az életmód alapvető pillérével, a testmozgással. És hát konkrétan bizonyos daganattípusoknak, ilyen például a vastagbél, emlő, méhtestrák, annak a kockázata 30-40%-kal kisebb a rendszeresen aktív embereknél, és ez a hatás kisebb mértékben kimutatható egyéb daganattípusoknál is, mint például a tüdő, prostata, májveserák. Úgyhogy most felmerül a kérdés, hogy a mozgás hogyan segít ezeknek a megelőzésében, illetve további fázisaiban. Mutatnék még egy európai statisztikát a vezető rákhalálokokról Európában. Az egyik, amire felhívnám itt az ábrán a figyelmet, hogy a vezető rákos halálokok között pont olyanok szerepelnek, amiket az előbb említettem, hogy megelőzhetők lenni. Bocsánat, Georgina, nem látjuk az ábrádat. Nem látjuk. Mit lehet látni, mert nekem a képernyőm... A nyitóképernyődet látjuk. Nem tovább. Pillanat. Akkor még egyszer megosztani. Vagy a nézetben, hogyha... A vetítésfájlt osztottam. A vetítést osztottam. Most látszik? Igen, most most látszik, hogy léptetem? Igen, most vagyok. Jó. Eddig volt, néhány kép volt csak eddig, meg a csapatunk egy része, és ugye ott tartunk, hogy pont azok a daganat típusok előzhetők meg a mozgással bizonyítottan, amelyek a vezető halálokok között szerepelnek. Tehát ha én belegondolok, hogy a mi daganatos betegeinknek a
40% azokat, akik elveszítünk, azok nem is jelennének meg nálunk, ha mozognának, akkor azért ez egy nagyon erős kérdés számomra, hogy mennyi munkát megspórolnának nekünk az emberek, hogyha mozognának, és mennyi halálozást spórolnának meg vele a társadalomnak, és hát önmaguknak és a családjuknak. Tehát ez a szám, ez nagyon-nagyon nagy, nagyon erős ez a hatás, és Magyarország elég rossz helyzetben áll. Ha megnézzük ezek most ugye az EU-s országok, akkor látjuk, hogy azért az előkelő utolsó helyen állunk. Tehát én biostatisztikusként is dolgozom, ilyenkor mindig felmerül benne, hogy melyik ország mit jelent le halálozási okként, de tegyük fel, hogy ez nem torzít olyan sokat, akkor is a különbségek nagyon nagyok, tehát majdnem, hogy duplája a legjobb helyzetben lévő Ciprushoz képest Magyarország, és ennek a fő oka az életmód. Tehát van egy ilyen mondás, hogy mutasd meg egy ország rákhalálozási statisztikáit, és megmondom a rossz szokásaikat. Tehát Magyarországon sajnos mind a dohányzás, mind a rendszeres alkoholhasználat, mind pedig a mozgásszegény életmód jellemző, meg az egészségtelen táplálkozás is. Tehát főleg ez indokolja ezt a szomorú statisztikát. Hogy lehet a testmozgással megelőzni a rákot? Több lépcsőben hat a testmozgás. Az egyik a hormonális szabályozás, tehát hogy a testmozgás csökkenti az ösztrogén és az inzulin szintet, mérsékli az IGF-1 szintet, ezek mind fokozhatják a sejtosztódást, tehát van egy ilyen hatása, van egy gyulladás csökkentő hatása, hogy ez a gyulladás is, mint ilyen kulcsfaktor, ma többször elhangzott. Ugye a rendszeres testmozgás az mérsékli a krónikus, de alacsony szintű gyulladás, ugye bizonyos faktorok, például az interleukin 6 csökkentésével, ugye testsúly kontrollt biztosít, tehát csökkenti a szervezetünkben lévő zsírt, a zsigeri zsírt, és ugye konkrétan csak az elhízás az több mint 13 féle ráktípussal hozható összefüggésbe. Egyébként ezt nem kell nagy statisztikákat csinálni hozzá, hogyha valaki bejön hozzánk az onkológiai intézetbe és a váróterembe körbenéz, akkor nagyjából meg tudja mondani, hogy mik ezek a rizikófaktorok, amik ezeket a betegeknek egy jó részét eljutatják ebbe a váróterembe. Ugye az immunrendszer erősítése is egy kulcspont, tehát fokozódik azoknak a természetes ölősejteknek az aktivitása, amelyek az immunrendszernek kulcsfaktorai, illetve a bélműködést is javítja, gyorsabb lesz a tranzitidő, tehát az esetleges karcinogének kevesebb ideig érintkeznek a bélnyálkahártyával, és nem tudják kifejteni annyira a hatásukat. Tehát elég komplex ez a rák megelőző hatás. És most térjünk át a kezelésekre, ami azért nekem a fő spektrumom. A daganatellenes kezeléseknek 3 fő alappillére van, műtét, kemo és sugárterápia. Ugye a műtét azt jelenti, hogy a daganatot vagy az áttétjeit műtéti úton eltávolítjuk. A kemoterápia az egy szisztémás, az egész szervezetre ható, általában infúziós gyógyszeres kezelés. A sugárterápia pedig a daganat sejtek ionizáló sugárzással történő lokális károsítása vagy elpusztítása. És hát kezd a külön szakterületként most már megjelen az immunterápia, amikor az immunrendszert valamilyen módon célzottan erősítjük, és a kezelések, amiket mi használunk, azok tipikusan ezeknek a különböző kombinációi. Tehát a betegek általában egy kombinált kezelést kapnak, műtét utáni sugárterápia, vagy elég sok esetben műtét utáni radkemo, tehát kemo és sugárterápiának az együttese, esetleg egy kis immunterápiával fűszerezve. Ezeknek a kezeléseknek természetesen vannak mellékhatásai, mindegyik kezelés azért viszonylag agresszív kezelési ágensnek számít, egy agresszív betegséggel szemben. Ugye a műtét az mindig kórházi tartózkodást igényel, sok esetben van torzító, csonkító, funkcióvesztő hatása, és egy hosszabb rehabilitációt igényel. Sokszor a mozgástartomány beszűkülhet az operált területen, hát rengeteg mindent megváltoztat az emberi testben. A kemoterápia nem mindig bentfekvő, sok esetben ambulánsan végezzük, de mindig legyengíti a szervezetet, okoz izomfájdalmat, fogyást, a szőrzet kihullását, bizonyos bőrtüneteket. A sugárterápia tipikusan ambuláns, de végezzük bentfekvő betegeknél is, okozhat bőrtüneteket, korai és késői tüneteket attól függően, hogy melyik testtájat sugarazzuk, és hát mondjuk egy kismedencei besugárzás után garantált azért némi hányás, hasmenés és fogyás. Tehát ezeket mind-mind figyelembe kell venni ahhoz, hogy ezeket a betegeket meg lehessen egyáltalán mozgatni.
És a legfontosabb, szerintem legfontosabb pontra érkeztünk, a rehabilitációra. Tehát, hogy hogyan tudjuk ezeket a betegeket visszatéríteni az normál életükhöz, illetve akár egy egészségesebb élethez, mint amit előtte folytattak. A rehabilitációnak hívjuk a daganatos betegségek kezelése során alkalmazott beavatkozások, terápiák után az érintett szerv, vagy annak akár a funkciónak, működésnek elvesztését és testi-lelki károsodásának a javítását, a rehabilitálását. De egyik cél, hogy ezeket a következményeket enyhítsük, vagy megszüntessük, ha azt is tudjuk, és ennek rögtön a diagnózis felállítása után kell elkezdődnie, végig kell kísérni a teljes kezelést, és még az utókezelést is. Tehát ez egy nagyon hosszú folyamat jó esetben. És jellemzője, hogy nagyon széles körű, de teljesen összehangolt tím kell hozzá, egy csapat, ami mindenféle az orvosin kívül egyéb társult egészségügyi szakmákat is megmozgat, például gyógytornászt, masszört, fizioterapeutát, dietetikus, pszichológust, vagy itt a képen látható kedvenc kollégámat, Fügét, aki egy kutya. Annak van jelentősége, ő például itt a képen látható hölgyön is látszik, mondjuk egy emlőműtét után, amikor fájdalmas és nagyon nehéz a kart fölemelni, és ezt ugye a mobilitást vissza kell adni a betegeknek, sokkal szívesebben emeli föl valaki a kezét, hogyha nem a gyógytornász kéri rá, vagy utasítja, hanem egy kutya néz rá árgus szemekkel, hogy dobja el neki a játékát. Tehát nagyon-nagyon fontosak ezek az elemek benne, és hogy ezek közre együtt tudjanak működni, és együtt alakítsanak ki egy támogató terápiát. Nagyon fontos, hogy a rehabilitáció mindig egyénre szabott, és fontos eleme a fizioterápia, amelynek a pontos hogyanjára itt azért nem lesz idő részletesen kitérni, meg nem is annyira tisztem, de igyekeztem hivatkozásokkal ellátni az előadást, aki ezekre részletesebben is kíváncsi. Tehát a rehabilitációnak az első lépése a prehabilitáció, ami egy ilyen megelőző folyamat. A funkcionális veszteség, amire számítunk a daganatellenes terápia során, annak a megelőzésére koncentrálunk már előre, hiszen tudjuk, hogy mi fog történni a beteggel a kezelés miatt, a kezelés során. Tehát erre fel kell készíteni a beteget, föl kell mérni az aktuális állapotát, milyen rizikófaktorai vannak, igyekezni ezeket csökkenteni, és hát meg kell kezdeni egy mozgáskezelést, nem is fitnessnek hívunk, vagy ilyesminek, hanem gyakorlatilag kezelésnek, mert ez is egyfajta kezelés, hogy megpróbáljuk mozgatni a beteget, ilyen például akár egy légzőtorna is. A rehabilitáció része is két részből áll. Van egy helyreállító fázis, amikor mondjuk egy operáció, egy műtét után, sugárterápia után ezeknek a funkcióknak egy ilyen átfogó helyreállítása zajlik. Mindig fel kell mérni az aktuális állapotot, és ehhez kell igazítani a mozgáskezelést, illetve akár egy új életvitelt is megtanítani, például egy sztómazsákkal vagy egy protézissel. Meg kell oldani a pszichoszociális problémákat is, ezek nyilvánvalóan ilyenkor mindig megjelennek, és hátráltatják azt, hogy a beteg visszatérjen az eredeti kerékvágásba, vagy egy sokkal egészségesebb kerékvágásba, és hát a munkába való visszatérést is segíteni kell ezzel. Aztán következik ugyanennek a támogató fázisa, amikor a beteg öngondoskodó készségeit kell javítani, fejleszteni, az ő mobilitását, tehát hogy ő függetlenedni tudjon ettől a tímtől és ettől a háttértől, és viszont biztosítani kell neki egy ellenőrzött edzésprogramot, amit folytathat, illetve tovább javítani az állapotát, a funkcionális állapotát, tehát például akár azt, hogy föl tudja emelni újra a karját a fejéig, akár tudjon utána úszni vele, meg bármilyen munkát végezni, amit akár előtte is csinált. És itt nem áll ez meg, hanem egy ilyen fenntartó fázisa következik a mozgásterápiának, ami valamiféle rendszeres edzésből áll, ez lehet a már említett zumba, torna, séta, vagy akár egy keményebb sport is, attól függően, hogy milyen állapotú a beteg és mik a motivációi. Ezek gyakran ilyen önszerveződő betegklubokban, vagy egyesületekben, alapítványoknál van erre lehetőség. Ezeket viszont a beteg élete végéig fent kell tartani, tehát egy olyan rendszert kell kialakítani, hogy ezt a beteg utána már soha ne hagyja abba. Erre egyébként sok példát lehet látni. Én a Magyar Rákellenes Ligának a tevékenységét emelném ki, tehát nagyon sok programot szerveznek a betegekkel, ahol elmehetnek kirándulni, sétálni. Voltak futások is, egyébként vannak közös programjaink is velük.
ahol betegeket is megmozgatunk. Ami a rehabilitációban speciális a daganatos betegeknél, azok a tünetek, amikkel ők rendelkeznek. Ugye gyakran ezek a betegek alultápláltak, lesoványodnak a kezelés hatására, tehát nagyon fontos náluk a fokozatosság. Ugye erről is már esett szó, hogy nem mindig kemény sporttal indítunk, hanem akár egy kis séta, akár a székből fölállás is már nagyon hatékony, tehát náluk nagyon-nagyon fontos az, hogy olyannal kell kezdeni, amire kihívás nekik, de képesek, és szép lassan emelni a teljesítményüket. Sokszor ezek a betegek anémizáltak, tehát alacsony hemoglobin szinttel, alacsony fehérvérsejtszámmal rendelkeznek, tehát bizonyos esetekben halasztani kell bármiféle fizikai aktivitást, mert csak az egészségük rovására lehetne végezni, tehát nagyon fontos őket monitorozni. Sokszor ezeknek a betegeknek a nyirokrendszerükben ödéma alakul ki, és beszűkül a mozgástartomány. Itt a képen látható esetben műtét utáni rehabilitáció látszik. Az első baloldali képen 1 hónappal, a műtét után a 3. hónap után pedig már látszik, hogy ugyanolyan magasra fel tudta emelni a hölgy a műtött oldali karját, mint a másikat. Tehát nagyon speciális tud lenni ez a torna, ez a mozgás, amit velük végezni kell ahhoz, hogy visszanyerjék a funkcióikat, és először is a funkciót, és utána persze nyilván lehet erősíteni is őket. És sokszor például a sugárzás okoz bőrirritációt, ilyen különböző fokú égési sérüléseket, ilyenkor például minden vízi gyakorlatot kerülni kell, tehát nem jöhet szóba egy jól eső úszás ezeknél a betegeknél. Amikor már ezek a tünetek elmúltak, természetesen akkor igen. Azok a betegek, akik bizonyos kemoterápiákban részesülnek, limfomások, csontvelő átültetettek, nekik ugye az immunrendszerük gyengített, és ezért a fertőzésre sokkal nagyobb esélyük van. Náluk a fitnesstermek, csoportos edzések nem jönnek szóba, tehát nekik olyan mozgásfejlesztés, olyan mozgásterápia, amelyet egyedül végezhetnek, vagy biztonságos helyen a fertőzésektől. Nagyon fontos onkológiában az edzés mennyiségével és intenzitásával összehangolni a terápiák ciklusait. Ugye a műtét az általában egyszeri alkalom, nem mindig, de általában egyszeri alkalom, viszont mind a sugárterápia, mind a kemoterápia frakcionálva van, tehát kisebb kezelésekből áll, és abból áll össze a teljes kezelés, és ezeknek a ciklusaira nagyon kell figyelni, hogy mikor terhelhető egy beteg, és mikor nem. Illetve ugye sugárterápia alatt is, kemoterápia alatt is, ahogy haladunk előre, a betegek gyengülnek a kezeléstől, tehát a szervezetük küzd a daganattal szemben, és a kezeléssel szemben is regenerálódni kell belőle, tehát ezeket mind figyelembe kell venni, és az onkológussal állandóan kapcsolatba kell lenni, hogy ez biztonságosan lehessen végezni. Egy példát szeretnék mutatni, például tüdőrákos betegeknél, hogy mire kell figyelni. Ezeknek a betegeknek heg van a hátukon és a mellkasukon is. A normál nyitott műtétek után 4-6 fizikai kímélet kötelező emiatt, tehát nekik semmilyen mozgást nem lehet végezni egy ilyen műtét után. Vannak már korszerűbb eljárások, ilyen videóasszisztált műtétek, robot technológiát használunk már sok esetben, és ilyenkor ugye sokkal kisebb a heg, és 1 hét múlva már aktív lehet a beteg, tehát mindig arra is figyelni kell, hogy pontosan milyen kezelésben részesült. Több ciklus kemoterápiát kapnak, minden ciklus után 2-4 napig fáradtak, hányingerük van, étvágytalanok, és izomgyengeségük van. Tehát nyilván egy ilyen beteget nem lehet akár még egy sétára se elküldeni. Utána viszont igen, a sugárterápia után során pedig sokszor az a bőrterület, amit ér sugárdózis, fájdalmas, érzékeny lesz. Ilyenkor például kerülni kell ezeknek a területeknek a matraca, vagy ilyen tornalabdával való érintkezését. Tehát ezekre az apró dolgokra is mind-mind figyelni kell. És ugye a tüdődaganatos betegek általában dohányos, csökkent fizikai kapacitású populáció, tehát nagyon alacsony a vitálkapacitásuk, elégtelen a tüdőfunkciójuk, nem olyan könnyű megmozgatni egy ilyen állapotban lévő beteget. Milyen szerepe van a testmozgásnak a kezelések során? A testmozgás az javítja mind a fizikai, mind a pszichés állapotot, tehát csökkenti azt a fáradtságot, ami a daganat miatt kialakul, ugye a szervezet küzd a daganatos betegség ellen, tehát egy ilyen általános fáradtsággal jár.
A mozgás segít megőrizni az izomtömeget és a funkcionális kapacitást, tehát sokkal jobb lesz a terhelhetősége egy olyan daganatos betegnek, aki mozog. És hát a mellékhatásokat, kezelés mellékhatásait mérsékli a mozgás, tehát ezt a kemoterápia okozta neuropátiát, a hormonkezelések miatti izületi panaszokat, ezeket mind-mind csökkenteni lehet vele. A terápia tolerancia is jobb, tehát azok a betegek, akik fizikailag fittebbek, jobban fogják viselni mind a kemoterápiát, mind a sugárkezelést, és mondjuk sugárkezelésnél ezt konkrétan tudom is mondani, hogy ezeknek a betegeknek egyszerűen sokkal agresszívebb kezelést merünk adni, tehát sokkal nagyobb esélyük van a daganatmentes túlélésre, mert sokkal jobban elviselnek egy keményebb kezelés sorozatot, tehát sokkal a fizikailag fittebb betegeknek sokkal jobb esélyük van a túlélésre, mert jobban tudjuk őket kezelni. A lelki egészséget is javítja, ugye ez csökkenti a szorongást, depressziót, növeli a betegnek ezt az önhatékonyság érzését, kontrollérzetét, tehát sokszor a betegek arról számolnak, hogy az a legrosszabb, hogy elvesztik a kontrollt az életük felett, ugye a sport, a mozgás ezt is vissza tudja adni, illetve sokkal könnyebb elviselni a testi változásokat, akár egy kopasságot, torzító műtéteket, illetve hát a társas kapcsolatok is javulnak mondjuk egy csoportos mozgás foglalkozás alatt. És ennek az egésznek a kulcsa egy számszerű üzenet, hogy a rendszeres mozgás az bizonyos ráktípusoknál javíthatja a túlélést, például emlőrákban 20-40%-kal. Tehát ez a szám, én azt gondolom, hogy ez hatalmas nagy. Tehát, hogyha mi kimennénk a váróterembe, a folyosóra, annál a gyorsítónál, amivel főleg az emlődaganatos hölgyeket kezeljük, és hatalmas transzparensekkel mutatnánk nekik, hogy ha most elkezdenek mozogni, akkor ennyivel jobb esélyük lesz. Akkor vajon nem tudom, hogy elindulnának-e, de eszméletlen erős ez a hatás, el se tudjuk képzelni, és sok beteg el sem hiszi, és nem gondol bele, hogy mennyit segíthetne önmagán, hogy sokkal jobban gyógyuljon. De a kérdés az, hogy hogyan, mert itt azért ecseteltem, hogy mennyi probléma van a daganatos betegekkel, van, akit meg se lehet mozdítani, akkor mégis hogyan mozogjanak. Hát először is őket ellenőrizni kell bármilyen fizikai aktivitás megkezdése előtt. Labor, EKG, tüdőkapacitás, a testükön lévő sebek okozta, különböző ilyen kontrakciót, tehát nagyon sok helyen ugye nekik mobilizálni kell először újra az izmaikat, és hát utána a sugárkezett testrésznek az esetleges kontrakcióját, ezeket mindenötte fel kell tárni, ellenőrizni kell. És hát van néhány alapelv, amit figyelembe vehetünk. A legfontosabb az, hogy minden beteg mozoghat, csak egyére kell szabni a mozgását. És hogyha orvosi felügyelettel végzik ezt a mozgást, akkor nem veszélyes a daganatos betegeknek sem. Tehát azért nem kell őket úgy óvni, mint a porcelánt, csak a hogyan nagyon fontos. A WHO által ajánlott mennyiség az a heti legalább 150 perc közepes intenzitású aerob mozgás, ez mondjuk lefordítva akár egy tempós séta, vagy egy kerékpározás, úszás, és valamiféle hetente 2 erősítő edzés a főbb izomcsoportokra. És hát a kezelés alatt például, miközben zajlik mondjuk egy sugárkezelés, kemoterápia, akár rövidebb, 10-15 perces, de gyakori kis mozgásblokkok pihenőkkel, tehát konkrét tippek például a kezelés alatt, amikor a beteg mondjuk bent fekszik a kórházba, akkor sétálhat a kórház folyosóján, a mi intézetünknek gyönyörű nagy kertje van, tehát csábítja ki a betegeket, hogy sétáljanak rajta. Könnyű gumiszalagos erősítések, légzőgyakorlatok, majd a rehabilitációban fokozatosan kell visszatérni a sporthoz, figyelni közben a beteg vérképét, mennyire fáradt, illetve hogyan gyógyulnak a sebei. Amit kerülni kell, az a sérülés és fertőzés veszély, tehát sokszor például a nyilvános úszodát azt nem javasolják ezeknek a betegeknek. És az amerikai sportorvosi társaságnak egy konkrét ajánlása, hogy hát az, hogy bemelegítéssel kezdjünk, az nem a daganatos betegekre vonatkozik, hanem egy teljesen általános ajánlás. Nekik azt ajánlják, hogy egy 5-10 perc alacsony intenzitású lazanyújtással kezdjenek, és a specifikus fázis az, ami arra fókuszál, ugye, hogy mit fejleszt. Aerob gyakorlatokkal érdemes kezdeni 30-60 perc, ez vagy folyamatos, vagy ilyen intermittáló módszerrel.
ellenállásos edzések, körülbelül 1-4 gyakorlat izomcsoportonként, különböző gyakorlatok, és akár 60-90 másodperces pihenőkkel is közbe, fókuszálva először a nagyobb izomcsoportokra, a nagy izületekre, és hát a hasizom, alsó hátizmokra. Először a cél igazából a betegeknek az alapkondíciójának a visszaállítása. És nagyon fontosak ugye a rugalmassági gyakorlatok, amik között a nyújtás is kiemelt szerepet kap. És mindig levezetéssel kell, hogy záruljon. Igazából levezetésnek itt azt nevezik, amit általában is, hogy a keringés helyreálljon a normál értékre a levezetés során. Konkrét mozgástípusokat ajánlanak, hogy aerob gyakorlatnak gyaloglást, kerékpározást, kocogást, futást, evezést, úszást, attól függően, hogy mit preferál a beteg és a kondíciója mit enged meg. Ellenállásos edzéseknek is konkrét gyakorlatok vannak megadva, ezek közül egyik se bonyolult. Némelyiknek én nem tudom, hogy mi egyébként a hivatalos neve, tehát a cicahát, pacihát, ez a saját elnevezésem a törzs izmoknak az erősítésére. Én ezt biciklin nagyon sokat csinálom, amikor mondjuk egy ilyen 80 km után szokott kicsit elfáradni a derekam, nem elég erős, akkor is nagyon sokszor így egy kicsit megmozgatja az izmokban a vérkeringést. Biztos van valami szép neve. A rugalmassági gyakorlatok is ugye említettem, hogy nagyon, nagyon fontosak. Ilyenkor mindig meg kell próbálni az izületek maximális mozgástartományát kihasználni, ami jó esetben úgy egyre nagyobb lesz majd a betegeknél, és végül eléri majd azt a normálisat, ami a kezelések előtt volt a betegeknek. És hát itt záró üzenetként néhány gondolatot szeretnék átadni. Az egyik az, hogy az AI nem tud normális képet csinálni egy sofőrről, aki dohányzik. Nem sikerült olyan, aminek keze jól állna, és a karosszériában ne épülne bele. Tehát a lényeg az, hogy a mozgás nem csak megelőzi a daganatok kialakulását, hanem segíti a gyógyulást és a túlélést is, nagyon-nagyon erős mértékben. És igazából a testmozgást orvoságként kellene felírni, tehát a daganatellenes kezelések közé további alappillérként be kéne tenni a műtét, kemo és sugárterápia után, de erről én nem szeretnék többet beszélni, mert úgy tudom, hogy fog erről majd valaki. És hát ugye ez egy nagyon fontos dolog a betegeknél, főleg a rehabilitáció során compliance, az együttműködés, a beteg mennyire tartja be a terápiát. Nagyon-nagyon fontos az edukáció, tehát hogy egy beteg megértse, hogy nem csak előírják neki, hogy csokkolom, tessék már többet mozogni, el kéne járni, sétálni vagy úszni, hanem megérti azt, hogy az ő saját életére lesz ez kihatással, és hogy ez mennyire fontos és miért, tehát hogy meg kell velük értetni, hogy a saját motiváció kialakuljon, és ne csak az orvosnak, vagy a gyógytornásznak, vagy a kutyának. Hello! Bocsánat, Semmi baj. generáció merre van? És a legfontosabb, hogy a döntés mindenkinek a kezében van. Nekünk az a dolgunk, hogy segítsük ezt a döntést meghozni a betegeknek, és a hogyanban, a megvalósításban tudjuk megétkezni. Mi az újság? Aha, hát, jó volt? így átadva a szót, én nagyon szeretném mondani, hogy az alábbi kép, ez a most szombaton megrendezett Ironman országos bajnokságon, ahol mindig szokott lenni előtte egy futás, amin gyerekek, mindenki is futat, én is sokszor futottam ezen babakocsival, és ez a kép, ez hogy a mozgás mindenkié. Tehát nincs határ, nincs olyan, akinek azt lehetne mondani, hogy ő nem mozoghat, vagy nem adják neki, még a daganatos betegek is. Most jöttetek meg? Köszönöm meg a figyelmet, és adom át a szót. Valamiért még kérdeztem is Zsuzsit, hogy nem... Köszönöm szépen. Én közben megkérném így az iPhone 5-ös résztvevőt, hogy halkítsa le a telefonját, mert erőteljesen bezavar. Georginához van egy olyan kérdésem, hogy ha jól értelmezem, ha megjelenik nálam egy daganatos beteg, ugye akkor nem tudunk főszabályt mondani neki arra nézve, hogy milyen körülmények között folytathatja, illetve kezdheti meg a kezelés után a sportolást, hanem ez ugye daganat és terápia függő. Tehát főszabályokat nem tudunk mondani. Praktikusan lehet az megfejtés, hogy megjelenik a daganatos beteg, mi javasolunk neki valami mozgást, és azt előzetesen mondjuk jóvá hagyatjuk az ő kezelő orvosával? Ezt a konditermesek nevében kérdezem. Igen, tehát a legfontosabb, hogy
hogy az onkológus meg fogja tudni mondani, hogy mire készül, mi lesz a kezelés, illetve hogy ennek a konkrét betegnek, ugye ő már fölmérte az állapotát, tehát tisztában lesz vele, hogy mire képes és mire van szüksége annak a betegnek, és akkor a fitness szakemberek, gyógytornászok, az ő dolguk az lesz, hogy ezt segítsék neki megvalósítani. Tehát ez a kapcsolat ki kell, hogy alakuljon az onkológus, és utána azok között, akik ezt végrehajtják ténylegesen, és megmozgatják a beteget. Okay. Ez mindig egyére szabott, tehát nem ajánlások vannak, de egy átlagos receptet annyira különbözőek, hogy milyen állapotban érkeznek, meg egy közös bennük, hogy mind problémás. Tehát nem lehet rászabni egy olyan sémát, hogy hogy kell mozgatni a terheseket, hanem itt nagyon nagyok a különbségek, és ugye a kezelés függvényében is nagyon nagy különbségek alakulnak ki, hogy milyen állapotban kerül ki a beteg a kezelésekből. Szuper, oké. Georgina, nagyon szépen köszönjük.